Szeretettel köszöntelek a Next Me Win programban. Engedd meg, hogy egy pár szóban meséljek magamról és bemutassam ezt a programot. A gyerekkoromtól kezdve nagyon sok veszteséget kellett megéljek, és a szülői segítséget nem nagyon kaptam, úgyhogy már fiatalon rengeteget foglalkoztam a belső önismereti kérdésekkel, szerettem volna megérteni az életet, az érzéseimet, és kezdtem el az önismereti utam. Mindannyiunk életében történik szakítás, munkahely, családtag, kisállatnak az elvesztése, és még számtalan veszteséget sorolhatnánk, így volt ez az én életemben is. Viszont volt valami már fiatalon, ami segített ezeknek a veszteségeknek a feldolgozásában, de ezt tudatosítani akkoriban még nem igazán tudtam, hogy mi az, ami nekem segít. Leginkább mindig azt foglalkoztatott, hogy egy változás során hogyan tudunk a kibillent érzelmi állapotunkba visszakerülni. Ugye az életünk természetes rendje, hogy vannak dolgok, amik elmúlnak, ezekre tekinthetünk negatívan, törhetünk össze, vagy megtanulhatjuk, hogy hogyan lehet könnyebben átélni a nehéz időszakot úgy, hogy ezen események negatív hatása ne maradjon velünk örökre, ne hordozzuk egy életen át a súlyát. A nevem Kis Kinga Polett, bár végzettségemet tekintve közgazdász vagyok és pénzügyi területen dolgozok, ennek köszönhetően a pénzügyi edukáció, a pénzügyi tudatosság az életem szerves része. 2017 óta foglalkozok veszteségfeldolgozással, coach és tréneri végzettségem is van, és számos olyan módszert megtanultam, mely segít az életünk nehéz pillanataiban. 10 éve dolgozok a reziliencia témájával, melyben arra keressük a választ, hogyan tudunk megmaradni önmagunk és közben fejlődni, amikor az élet próbára tesz. Ezt a programot a saját tapasztalatom, a korábban használt veszteségfeldolgozás és egyéb technikák alapján hoztam létre. Egy veszteséget követő időszak, a gyász, a normális és természetes reakcióink közé tartozik, ezért a gyásszal kapcsolatos mindenféle érzelmünk is normális és természetes. A probléma ezzel csak az, hogy arra neveltek minket, hogy ez nem így van. Nem szokás hosszú időn keresztül nyalogatni a sebeinket, erősnek kell lenni, tovább menni és élni az életünket, a problémáidat pedig meg kell oldani egyedül. Egy veszteséget követően a gyász az egyik legerősebb érzelmi reakciónk, ugyanakkor a legelhanyagoltabb és legfélreértettebb élményünk gyászolóként és a gyászolók hozzátartozójaként is. Ahogy említettem, én is nagyon sokféle veszteséget éltem meg. Apukám 10 éves koromban halt meg, anyukám az akkor 2 hónapos húgommal volt elfoglalva, és én egyedül kellett ezt az élményt feldolgozzam, mint ahogy azután minden nehéz élményt, iskolai kudarcokat, szakításokat. De volt egy év, amikor szinte a talpam alól húzták ki a talajt, hiszen egy hónapon belül véget ért egy hosszabb kapcsolatom, 2 napra rá 12 év után kirúgtak a munkahelyemről, mindenféle előzetes figyelmeztetés és indok nélkül, és rá 2 héttel meghalt váratlanul nagymamám, akit imádtam, és aki nagyon fontos volt nekem. Egyszerűen nem voltam képes megérteni, hogy miért történt ilyen hirtelen minden, és aztán megértettem a veszteségnek az ajándékát. Megtanultam, hogyan tudom a veszteségeimet a legjobban feldolgozni, és szeretnék neked is segíteni ebben, hogy ne hordozd a rossz élményeket, érzéseket magaddal egy életen át. Ennek a programnak inspirációt adott több általam használt feldolgozási technika, módszer. Egyrészt a pszichológiai rugalmasság ugye lehetővé teszi, hogy az emberek hatékonyan reagáljanak a mindennapi stresszre, a változásokra és a kihívásokra. Olyan készségek fejlesztésére összpontosítunk majd, mint az elfogadás, a jelenlét, az értékek mentén történő cselekvés és a gondolatokkal való tudatos kapcsolat kialakítása. Fogunk írásos, önfeltárásos gyakorlatokat, mindfulness gyakorlatokat alkalmazni, illetve olyan modelleket, amik segítenek jobban rátlátni az érzéseinkre, mint például a Hawkins modell, de használunk majd olyan technikát is, ami segít átkeretezni az érzéseinket.
És legvégül a Dual Process modell, ami abban segít majd, hogy a vesztesség feldolgozása során váltogatunk az érzelmi feldolgozás és a mindennapi élet felé fordulás között, tehát így az értékek mentén fogunk majd dolgozni, megfigyelni, hogy mi az, ami a te életedben is fontos. Ugye ez a videó segít majd megérteni, hogy miről is fog szólni a program, így szeretném, hogyha ezt figyelmesen végignéznéd. Van egy fontos dolog, amit már szeretném, hogyha most felírnál magadnak. Fontos, hogy az életünkben megkülönböztessük ugye azokat a dolgokat, amikre van ráhatásunk, és amikre nincs. És az időnk, energiánk nagy részét célszerű olyan dolgokkal tölteni, amire van ráhatásunk. Tehát például, hogyha esik az eső, akkor szomorkodhatok, de igazából az nem fogja megváltoztatni a helyzetet, nem fogja elállítani az esőt. Helyette dönthetek úgy, hogy mondjuk felhúzok egy esernyőt, hogy ne ázzak el. Ugye nem tudok hatni a háborúkra, a járványokra, de a saját életünkre igenis nagy befolyással lehetünk. Ugye lehet, hogy amikor van egy veszteséged, akkor a veszteség 99%-ban a felelős azért, ahogyan érzel, de fontos, hogy legalább 1% felelősséget vállalj azért, ahogyan a veszteségre reagálsz. Ugye fontos, hogy elkezd megérteni a veszteségeidre adott reakcióidért való felelősségvállalás gondolatát, mert ugye ez az egyetlen dolog, ami valójában tudsz dolgozni. Az, hogy másokat hibáztatunk az eseményekért, ugye nem fogja tudni megváltoztatni a helyzetünket, ugye ehhez nekünk kell lépéseket tenni, viszont ha beismerjük, hogy nekünk kell lépéseket tenni, akkor azt is elfogadjuk, hogy mi tudunk alakítani az érzéseinken, tehát részben mi vagyunk a felelősek azért, ahogyan érzünk. Ugye az életünk tele van változással, és minden változás hoz valami újat, viszont azt is jelenti, hogy az újjal valami régit el kell engedni. A veszteségünk forrása lehet sok minden, lehet szakítás, munkahely elvesztése, az egészségünknek a megromlása, egy álomnak az elvesztése, hogy már nem fog beteljesülni, vagy csak az identitásunknak az elvesztése. Gondold el, hogy egy szakítás után mondjuk teljesen új életet kell kezdeni, teljesen újra kell értelmezni magad, hogy hogyan fogsz élni, de ugyanígy lehet egy megváltozott élethelyzet, mondjuk egy költözés, amikor új helyre költözünk, és a megszokott kis környezetünk, a szomszédok helyett új dolgokat kell majd megismerni, új életformát kell kialakítani. De ezen kívül számtalan más veszteséget is megélhetünk az életünkben, akár mondjuk egy gyerekkorban egy elveszett játék, vagy akár egy kis pléd, mint ami nekem is volt, hogy elvették, és aztán ez nagyon-nagyon hiányzott hosszú éveken keresztül, és talán még a mai napig is, hogyha rágondolok, akkor az ilyen rossz érzést okozhat. De lehet egy veszteség érzése az is, hogy mondjuk az életed nem úgy alakult, nem úgy sikerült, ahogy szeretted volna. Sokszor ugye a kapcsolatokat nem tudjuk megfelelő módon lezárni, azokban lévő érzelmek beteljesületlenül maradnak, és egy életre szólóan negatív hatással lehetnek arra a képességünkre, hogy boldogok legyünk. Ugye az, hogy van-e különbség kis veszteség meg nagy veszteség között? Én azt mondanám, hogy igazából nincs, mert mindegyik máshogy hat ránk, de minden veszteség a maga nemében nagy a saját életünkben. A veszteségeinket ugye nem nagyon tudjuk összehasonlítani, főleg nem egymáséval, még akkor sem, hogyha mondjuk hasonló veszteséget éltünk meg. Tehát mondjuk neked is volt egy szakításod, nekem is volt egy szakításom, de hogy az soha nem lesz ugyanaz. És én nem fogom tudni elmondani azt, hogy te neked hogyan is kellene érezni magad, hiszen te azt már abszolút jól tudod, hogy hogyan érzed magad. És azt sem fogom tudni megmondani neked, hogy tudom, hogy hogyan érzed magad, mert hogy ez nem igaz, hiszen nem tudom. És senki más nem tudhatja, hiszen mindannyiunk vesztessége más és más, hogy érzünk, mint ahogyan más emberek vagyunk.
Ugye az, hogy a negatív eseményeket követően hogyan tudod az életedet boldogan élni, ugye az nagyon sok esetben önmunkát és megfelelő önismeretet igényel, és egy sor kicsi, de helyes döntéssel érhető el ez. Az én feladatom, hogy megmutassam a számodra választható cselekvéseket, és vezesselek ezek véghezvitele során. Több lépésben fogunk menni, míg eljutunk majd odáig, hogy egy-egy veszteséget sikerül majd feldolgozni. És az is lehet, hogy próbáltál már más eszközöket, amivel mondjuk nem értél el megfelelő eredményt. Ugye szoktunk mondani, hogy kalapáccsal, fűrésszel és egy csavarhúzóval sem állunk neki szobát festeni. Így nagyon sok eszköz, amit kapunk, akár egy veszteségnek a kezelésére, lehet, hogy ugyanígy helytelen lesz, nem lesz megfelelő. Ugye a gyógyulás felé vezető úton fontos, hogy megvizsgáljuk a jelenlegi eszköztárunkat, és lecseréljük őket a megfelelő eszközökre. És azt gondolom, hogy nagyon sok eszköz elérhető el, tényleg lehet kineziológushoz menni, pszichológushoz, segít a művészetterápia, a tánc, nagyon sok minden lehet segítségünkre, de nem mindenkinek működik minden. És már az is egy nagyon fontos lépés szerintem, hogy új eszközt próbálsz ki, tehát hogy ha már végignézed ezt a videót, az azt jelenti, hogy megpróbálsz egy új módszert, ugye, ami arról is árulkodik, hogy vállaltad azt az 1%-ot az érzéseidért, és szeretnél egy boldogabb, jobb jövőt magadnak. Ugye az életünk általános történéseit gyakran nem fogjuk fel gyászolni való veszteségként. Azonban minden jelentős kapcsolatunkban, legyen az egy barát, egy szülő, egy tanár, ugye nagyon nagy érzések mozdulnak meg, és hogyha ezek lezárulnak, akkor az a vesztesség az egy gyász érzést fog majd okozni, ugye, hiszen minden egyes kapcsolatunk az egy érzelmi kapcsolat, tehát ugye ilyen érzelmi vesztességet élünk meg. És amikor vesztesség ér bennünket, a környezetünk ott hibázik, hogy az agyunkra, az értelmünkre próbálnak hatni. Az értelmünkre hatva próbálnak meg vigasztalni minket. Ugye gyakran mondják, hogy ne szomorkodj, ugye majd lesz még párod, nem is illett igazán hozzád, majd meglátod a következő, már az igazi lesz. Hasonló mondatokat hallunk. És ugye ezek a megállapítások lehet, hogy értelmileg teljesen igazak. Egyet is tudunk vele érteni, de az abszolút nincsen hatással az érzelmeinkre, hiszen az érzelmi szinten ezek a megállapítások akaratlanul is lehetnek sértőek, lekicsinylőek, azt éreztetik velünk, hogy hát igazából nem is kell ezzel foglalkozni, hiszen majd lesz más, majd jön valami más. És ugye ezek a vigasztaló megjegyzések, amit ugye, amikor megélünk egy veszteséget hallunk, ugye érzelmileg nem jók, értelmileg teljesen helyesek, de érzelmileg gyakran negatív hatásúak. És ennek az ellentmondásos helyzetnek egyenes következménye, hogy a gyászoló, vagy ugye aki veszteséget megél, az egyre jobban összezavarodik, frusztráltabbak leszünk, és az értelmünk bár követi ugye a hallottaknak a helyességét, de a szívünk az még jobban sajog. És ez a meghasonlottság nagyon sokszor érzelmi elszigeteltséghez vezetett. Ugye mit jelent ez, hogy érzelmi elszigeteltség? Az, hogy ugye halljuk ezeket a környezetünkben, elkezdenek minket vigasztalni, de ugye mivel nem jól vigasztalnak, nem tudnak nekünk vigaszt nyújtani, már odáig eljutunk, hogy aztán el sem mondjuk a bánatunkat. És ugye nagyon sokankat arra neveltek, hogy a problémáinkat ugye az értelmünkkel kell megoldani, úgyhogy mivel ez nem sikerül, ezért a feldolgozatlan veszteségeknek a problémája az nagyon nagy méreteket öltött, és ugye ez az életünkre pedig nagyon nagy hatással van, hiszen
Gondold el, hogy kisgyerekkortól kezdve ugye mennyi veszteséget élünk meg, és hogyha ezeket nem sikerül feldolgozni, akkor ugye az egy idő után befolyásolni fogja az életünket. Egyre gyanakóbbak leszünk mondjuk így a jövőnket illetően, akár egy párkapcsolatot illetően, egy szülői kapcsolatban mondjuk lehet, hogy megkérdőjelezzük azt, hogy mi tudunk-e jó szülők lenni, és még folytathatnám. És ugye, ahogy mondtam, az, hogyha kipróbáltál már eszközöket a veszteséget feldolgozására, de ugye ezek nem segítettek neked abban, hogy megszabadulj ugye ezektől a múltbeli nehéz érzésektől, vagy a jelenlegi nehéz helyzetben neked nem tudnak segíteni, ugye az nem azért van, mert hogy veled van baj, hogy voltak eszközök, de te nem jól csináltad, hanem az a baj, hogy valószínűleg olyan eszközöket próbáltál a veszteséget feldolgozására, amelyek nem megfelelőek. És az, hogy elkezdted tényleg ezt a programot, az pont azt mutatja, hogy amúgy minden rendben van veled, tudod nagyon jól, hogy csak te tudsz változtatni az életeden, és azért is örülök annak, hogy most itt vagy. Ugye ennek a programnak a célja pontosan az, hogy a segítségedre legyen a jelentős érzelmi veszteségek okozta a fájdalom, ugye az elszigeteltség és a magánynak a feloldásában, és az is lehet, hogy pont ezeket fogja majd megelőzni, tehát a jövőben nem fog olyan mélyen érzelmi fájdalom kialakulni egy veszteséget követően. A módszerem kiinduló pontja, hogy egy veszteség után megélt érzések természetesek, pedig nagyon sokan nem tekintik annak, ha egy kapcsolat, vagy mondjuk egy munkahelyi pozíció elvesztését követően valaki nagyon-nagyon sokáig gyászol. Azt gondolják, hogy na itt már depresszióról van szó, akár ilyen mentális betegségről, és akkor, hogy ezt egy pszichológus fogja megoldani, holott pedig csak egy érzelmi feldolgozásra lenne szükség. Fontos ismerned a veszteség természetét, ezért néhány alapfogalmat szeretnék veled átbeszélni. Elsőként, hogy mi a gyász. És ugye nagyon fontos az, hogy a gyász az nem egy egyenletes folyamat. Néha erősebben jönnek az érzések, néha picit megszűnnek, olyan, mint amikor a tenger hullámzik, hogy nem folyamatosan érzed magad rosszul. Felébrednek bennünk még fájdalmak, keserűségek, de néha enyhülés és megkönnyebbülés is jön, úgyhogy ezek tényleg folyamatosan váltakozhatnak. Az egyik embernél az indulat, másiknál a dű, a harmadiknál egy csendes, szomorú érzés követhet egy veszteséget, és az elfogadás alapú megközelítés, amit fogunk majd használni, azt mondja, hogy amikor ezek az érzések jönnek, hagyjuk őket, nem kell küzdeni ellenük, ilyenkor magunk felé kell kedvesnek lenni, és azt mondani, hogy igen, én most szomorú vagyok, és ez rendben van így. És nem küzdök ellene, hanem elfogadom, hogy ez az érzés, ez most itt van velem. Ugye maga eleve a gyász az egy nagyon komor szó, de minden veszteséget azt tudnod kell, hogy egy gyász folyamat követ. És magára a gyászra kétféle definíciót használunk. Egyrésztről a gyász a veszteségre adott természetes és normális emberi reakció, és a gyász, ugye ez a másik definíció, hogy gyakran merőben ellentétes érzelmeknek az összessége, amiket egy nagy változás, vagy az életünk addig megszokott rendjének a felborolása okoz. És hogy mit értünk ellentétes érzelmeken, erre engedj meg, hogy hozzak egy példát. Tehát például mondjuk, hogyha egy rokonunk mondjuk egy hosszantartó betegségben hal meg, akkor lehet, hogy még meg is könnyebbül, igaz a lelkünk, hogy végre már nem szenved annyit, és ez egy pozitív érzés, akár még hibáztathatjuk is magunkat, hogy hát hogy lehet ilyet érezni. És más részről pedig ugye ott van a fájdalom, hogy soha többet nem láthatjuk, nem lehetünk együtt. És ugye ezt jelenti, amikor ugye azt mondjuk, hogy a gyász az merőben ellentétes érzéseknek az összessége lehet, hogy tényleg így egyrészről ott van a megkönnyebbülés,
de ott van a fájdalom, a szomorúság is a haláleset kapcsán. De például egy vállás kapcsán is megélhetünk ilyen merőben ellentétes érzéseket. Például, hogyha mondjuk nagyon-nagyon konfliktusos kapcsolatról volt szó, akkor ugye a szakítás az azt is jelenti, hogy megszabadulok ettől a nehéz kapcsolattól, megkönnyebbülök, viszont másrésztről pedig ott van a félelem, az, hogy egyedül maradok, a szorongás, vagy visszaemlékszünk ugye a régi szép emlékekre, ami akár jó érzéssel is tölthet el minket, úgyhogy itt is számos ellentétes érzés jelenik meg. Ugye a probléma nagyon sok mindenki számára az, hogy ugye bár a veszteség után ez a gyász folyamat egy természetes és normális emberi reakció, ugye a legtöbb dolog, amit a társadalmunkban azzal kapcsolatban tanultunk, hogy hogyan kezeljük a gyászt, ugye az nem normális, nem természetes és egyáltalán nem segítő. Ugye két formában tudnám így tükrözni, hogy mit is élhet meg egy gyászoló. Ugye egyik, hogyha mondjuk olyan azokhoz tartozol, akik mondjuk egy szeretett személy elvesztését élik meg, és mondjuk ott van benned, hogy mindig ott volt melletted, mindig meghallgatott, és most egyszerre azt tapasztalod, hogy már nincs ott többé, nincsen kinek elmond az érzéseidet, és ez egy ilyen rossz érzelmi állapotot állít fel benned. És ott a másik csoport, mondjuk, hogyha te olyan emberek közé tartozol, akik mondjuk egy olyan személyt veszítettek el, akihez mondjuk sosem tudtak igazán jól kapcsolódni, hogy mindig te szerettél volna vele beszélni, számítottál rá, de hogy ő soha nem volt ott melletted, soha nem segített, soha nem hallgatott meg, és most már tudod, hogy hiába is keresnéd, most már nincs is rá lehetőség, hogy elmond neki, hogy milyen érzések voltak benned, vagy lehet, hogy elmondtad sokszor, de hogy ő soha nem hallotta ezt meg. És ugye itt jön be, hogy beszéljünk arról, hogy mi is a feldolgozatlan gyász. Ugye sokszor ugye pont ez a baj, hogy nincsen lehetőségünk foglalkozni a veszteségeinkkel. Ugye azok halmozódnak bennünk, a feldolgozatlan érzéseket majdnem mindig az okozza, hogy azt kívánjuk, hogy bárcsak valami máshogy történt volna, valami jobb, több lett volna ebben a kapcsolatban, bárcsak tehettünk volna, mondtunk volna valamit, vagy bárcsak nem mondtunk volna, vagy ne tettünk volna valamit, ami ezt az egészet így alakította. Mondjuk akár hogyha van egy szakítás, megbántunk valakit, akkor ugye nagyon sokszor az, hogy bárcsak nem mondtam volna, vagy bárcsak elmondtam volna neki, hogy mennyire szeretem, vagy bárcsak meglátogattam volna még egyszer a nagymamámat, mielőtt mondjuk ő meghalt volna. Vagy amikor ott voltam mellette az utolsó órákban, akkor bárcsak elmondtam volna, hogy mennyire fontos volt ő nekem. Jó, és tényleg amikor ott van ez az érzés, hogy bárcsak valahogy máshogy történt volna, ugye az azt jelenti, hogy bennünk marad egy olyan érzés, ami feldolgozatlan. Ugye a feldolgozatlanság ugye egy kapcsolat során a meg nem valósult reményekről, álmokról és a várakozásokról is szólhat. Még akár a legjobb kapcsolatokban is vannak olyan tervek, amiket együtt szerettünk volna megvalósítani, és ezek már nem fognak megvalósulni. És ugye ez egy rossz kapcsolatban is lehet ilyen, hogy akár a vállás, egy halál, ugye megfoszt minket attól, hogy ezeket beteljesítsük. Tehát a feldolgozatlan érzést a ki nem mondott érzelmi kommunikáció okozza. Ennek a programnak pedig a célja az, hogy segítsen felfedezni és beteljesíteni azt, ami érzelmileg beteljesítetlen maradt, ami ott van benned, de soha nem sikerült elmondani, kifejezni. És a kifejezés gyakran előfordul, hogy könnyekkel jár, de ez nem minden esetben van így. Nem is kell félni amúgy a könnyektől, mert hogyha vannak, akkor az teljesen természetes, hogy ezeket így dolgozzuk fel. Egyetlen dolgot fogok tőled kérni ugye a feldolgozás során, mindegy, hogy sírsz vagy nem sírsz, de hogy légy őszinte. Az elfogadás ugye nem arról szól, hogy feladjuk a dolgokat, hanem a valódi érzéseknek a befogadásáról, és ez csak akkor lehet, hogyha őszinte vagy.
főként magadhoz. És hogy mi a beteljesítés? Ugye a beteljesítés annak az eredménye, hogy kifejezzük azoknak az érzelmi mondanivalókat, amelyeket soha nem mondtunk ki, vagy amelyekről úgy éreztük, hogy soha nem hallották meg őket, illetve amelyeket úgy érezzük, hogy újra ki kell mondanunk, és valakinek meg kell hallgatnia. Ez adja meg azt a képességet, hogy elköszönjünk majd bármilyen fájdalomtól, ami beárnyékolja ugye a szép emlékeinket, és hogy ezeket a szép emlékeknek az átérésének a lehetőségét segítse újra. És hogy el tudjunk köszönni a beteljesületlen álmoktól, vágyaktól, reményektől ugye a jövővel kapcsolatban. Ugye, ahogy mondtam, a feldolgozás több, kisebb lépéssel valósítható meg, és az, hogy felkerestél, és hogy elkezded ezt a programot, ez az első lépés, és ez több kis lépés fogja még követni, úgyhogy remélem készen állsz te is a változásra, illetve erre a közös útra. A veszteségeinket követően ugye nem a bátorság hiányzik igazából soha belőlünk, hanem az, hogy nincsen meg az a megfelelő információmódszer, hogy hogyan is kellene ugye felfedezzük azt, ami bennünk maradt, és hogyan kellene ezeket a veszteségeket megoldani, feldolgozni, de együtt fogjuk ennek a biztonságos módját kialakítani, és majd elsajátítjuk ezeket az eszközöket, amivel ezt meg tudod tenni. Ugye, amiről még szeretnék neked beszélni, ugye az a gyásznak a szakaszai. Lehet, hogy te is hallottál már arról, hogy a gyásznak vannak fázisai. Ezek a tagadás, a düh, az alkudozás, a depresszió és a végső elfogadás, és ugye sokszor mondják, hogy hát ezek egymás után következnek. Én is sokat hallottam ezt, sokszor vitáztam is vele, és egyetlen egy dolgot kell tudjál róla, hogy ezeket a fázisokat amúgy nagyon-nagyon sokan több fázist írtak le, de ami a leggyakrabban hallani, az dr. Elizabeth Kübler-Ross tollából ered, aki igazából így haldokló emberek mellett azonosította be ezeket a fázisokat, de aztán ő is a későbbi írásaiban nyilatkozott arról, hogy hát igazából ezek a fázisok nem minden embernél jelentkeznek, ráadásul nem egymás utániságban, lehet, hogy vissza-visszatérő fázisok vannak, úgyhogy azt már most szeretném neked így leszögezni, hogy én egyáltalán nem hiszek ezekben a fázisokban, sőt, én azt gondolom, hogy ezek sokszor megakadályoznak minket abban, hogy feldolgozzuk az érzéseinket, sokszor összezavarnak, hogy azt mondják, hogy hát most dühösnek kellene lennem, de hát nem érzek dühöt. Tehát például, hogyha mondjuk én akartam szakítani, akkor nem vagyok dühös, nem fogok alkudozni, hogy már pedig szeretném visszakapni azt az illetőt, még lehet, hogy depressziós sem leszek, de ettől függetlenül azért azt a veszteséget nekem is fel kell dolgozni, hiszen vannak bennem mély érzések, közösen megélt élmények, és lehet, hogy voltak vágyaink, álmaink, amiket szerettünk volna megvalósítani. És ugye mivel mindenki egyedi, ezért ugye ezekre az életünkben előforduló változásokra, veszteségekre adott reakcióink is teljesen eltérőek, úgyhogy a feldolgozás is teljesen eltérő lesz, úgyhogy azért sem igazak ezek a fázisok, hogy mindenkinél ugyanolyanok. Azok az érzelmek, amelyeket a nagy veszteségek okoznak, természetük szerint ugyanis teljesen az adott ember személyiségétől és az elvesztett kapcsolatnak a mienségtől függenek. Én azt gondolom, hogy rengeteg jó módszer van, amit segítségül hívhatunk, és nem biztos, hogy mindenkinél mindegyik hatásos lesz. Ugye erről is már korábban beszéltem. Ugye az én általam kínált módszer egy olyan gyakorlati eszköz lesz majd a kezedben, amit bármikor elővehetsz, amikor valamilyen vesztesség ér, nehézség ér, tehát nem csak a múltbeli veszteségeidet fogod tudni megoldani velük, vagy feldolgozni velük, hanem
hogyha bármilyen jövőbeni nehézség ér az életben, akkor van egy olyan módszered, amit önállóan is elő tudsz venni, és tudatosabban, gyorsan fel fogod tudni dolgozni őket. Ugye a feldolgozás azt jelenti, hogy újra megtalálod az életednek az értelmét, ugye anélkül, hogy attól félnél, hogy megint valamilyen csalódás fog érni, és azt is jelenti, hogy visszakapod a kellemes emlékeidet anélkül, hogy mondjuk lelkiismeret furdalás vagy bűntudat árnyékolná azt be. Lehetőséget ad arra is, hogy kifejezd a szomorúságodat, fájdalmadat, lehetővé teszi, hogy megbocsáss azoknak, akik fájdalmat okoztak neked, és segít belátni, hogy normális és egészséges dolog a veszteségeidről beszélni, még akkor is, hogyha a környezetedben azt tapasztalod amúgy, hogy ez nem normális, és lehet, hogy sokszor nem is hallgatnak meg. Meg fogjuk tanulni, megfigyelni a testérzeteket, az érzelmeket, megvizsgáljuk, mit tanultál meg, milyen hiedelmeid vannak a veszteség kezelésével kapcsolatban, mit tanultál a szülőktől ezzel kapcsolatban, és foglalkozunk a megbocsátás kérdésével, és helyreállítjuk majd a beteljesületlen érzelmi kapcsolataidat is. Természetesen útravalót is fogsz majd kapni, hiszen fontos, hogy az életünk célja, hogy az értékeid mentén pozitívan tud majd tovább élni az életed, így ezt fogjuk majd erősíteni a programunknak a végén. Ugye ez egy olyan eszköz, amit már pici gyermekként is szerintem jó lett volna, hogyha megtanítanak nekünk, egy eszköz, ami ezentúl rögtön fogsz tudni használni, ha veszteségért, nem is akarunk tudomást venni a tényről, legtöbbünk mégis tudja, hogy nincs arra a garanciánk, hogy amikor hazaérünk, akkor még ott lesznek a szeretteink, hogy a párunk is mindig ott lesz mellettünk, és ezzel az eszközzel a kezedben nem fogsz annyira félni a elkövetkezendő veszteségektől, tudni fogod, hogy mit kell tenned, hogy meggyógyítsd az összetört szíved, és ez lehetővé teszi, hogy minden kapcsolatodban 100%-ig jelen tudj majd lenni, mert olyan nagyon könnyű igazából szeretni, hogyha tudjuk azt, hogyha el is veszítjük, akkor is az nekünk nem fog akkora fájdalmat okozni. Az biztos, hogy a szívünknek a meggyógyítása jelentős érzelmi veszteség után az nem könnyű dolog. Nem is azt mondom, hogy ez könnyű, de ahhoz, hogy könnyebb legyen, ehhez fogok én neked adni egy eszközt. Ehhez viszont, amire szükségünk lesz, az az, hogy végig a program során teljes figyelemmel, nyitottsággal legyél itt, és hát kell hozzá egy jó adag bátorság is, és mellette az őszintesség, amit mondtam, úgyhogy várlak szeretettel majd az első alkalmon. Szia!